rendelkezik. Ha tetszik a buli, akkor legalább a Facebook oldalunkat lájkoljátok, illetve a weboldalunkon a videóinkat nézzétek meg. Sok celebet megautóztattunk már, voltunk Lengyelországba elverni a lengyeleket, az nagyon kemény volt, gyerekek. Kimentünk Varsóba, volt egy csomó 5-600 lóerős verda, akik nem sajnálják a pénzt a driftről, és akkor elkezdtek csimpanázni, és Mester János és Ámon Olivér úgy el őket, hogy ez hihetetlen. Összepakoltak és hazamentek, tehát gyakorlatilag Lengyelországban, saját hazájunkban, itthonban legyőztük a lengyeleket, ez tavaly júniusban volt. Fantasztikus rendezvény, fantasztikus túra, az internetes 10 perces road movie-kat meg tudjátok tekinteni, sok poénnal fűszerezve. És igen, Dani elé veti a követ, csak azért is. Ezen kívül számos autós rendezvényen csináltunk már élményautóztatást a közönség részére, hatalmas megelégedettséggel, és Vadóc Dánielnek egy hatalmas tapsot!